én Balázsok, és ez itt a Fun Minigame, yeah! És most már Memory Builder, na jó, Memory Buildersni fogunk. Szerintem így mondják, de már elfelejtettem. Igen, bocsánat, mert nem tudok nagyon beszélni. Hát, ezt múltkor is elrontottam. Megpróbáljuk, gyerekek, megpróbáljuk. Ide, 1, 2, 3. 1, 2, 3. És 1, 2, 3. Hát úgy kell, hogy lehet, hogy nem, én fogok kiesni, ezért nagyon bocsánatot kérek, de én nagyon szar vagyok ebbe. Bocsánat. Lehet így kell, nem tudom, már nem nagyon emlékszem. Szerintem nem így kell, de azért valamit csinálunk. Hát, ha kisül valami. Hát, ez így. Úristen. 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 Hát ezek nagyon jól tolják. Na jó, kiestem. Az őrző dönt. És valószínűleg én fogok kiesni. 63%. Azért nem rossz. Úristen, én estem ki. Barbara 156 ki is esett. Szóval piros vs kék. Hát ez már nehezebb. Húha. Hát ebben meg fogok szenvedni. Húha. Az igen. Hú, ez a videó lesz legnagyobb. Egyébként bocsánat a háttér zajokért. Arra is rejtettem, hogy volt, de azért lesek, hallod? Jó. Akkor azt ide. Oké. Meg lesz. Nagyon jó. Nagyon-nagyon jó. Szerintem nagyon szar. De azért szerintem nem, itt volt a piros. Úristen, milyen zászló lesz ez. Fúha, csak ennyi idő van. Ja, így kellett volna. Aha. És már mindegy. És akkor itt kéne egy blokkot, ugye? És akkor itt egy blokk, vagyis egy kerítés. Egy kerítés ide, és akkor egy. Nem fog sikerülni, nem jó. Szerintem én fogok kiesni, mert ez nagyon könnyű volt. Nem, ez a gyerek fog kiesni. Nem. Balázs 0-2 kiesett. Na mindegy. Ha te... Na jó. Azért még megmutatom az IP-t. Kilépek. És lemegyünk a Fun Minigame szerver, a 20-as szerver. Én úgy szoktam fölépni, hogy így, de úgy is föl lehet, hogy így 2-t rá kattintatsz. Na jó, ennyi lett volna ez a rész. Tetszett, lájkoljatok, iratkozzatok fel. Sziasztok!